következtében született ez a 3 gól. Az első az rögtön a 9. percben, egy rossz kirúgás után Koulibaly vitte rá Balajcára a labdát. Lipták még hárított, először, másodszorra már nem tudott. Ugye 4 újpesti közé robbant be Szakály. Teljes tanástalanság az újpesti védelemben, szegény Balázs Szabolcs, hogy nem jól sikerült kirúgás után próbálta menteni a menthetőt, de úgy néz ki, hogy nem siettek sokan a segítségére, mindenki inkább a biztosabbat választotta, próbáltak kaput védeni, vagy a kapu környékét. Majd mit mond a szünetben erről az újpesti védekezésről? Közben megint támad a Debrecen, jön a beadott labda, és 2-0! És 2-0! Bódi Ádám az újabb gólszerző. Hát kérném tisztelettel, nem telik el 20-21 perc a mérkőzésből, és már 2-0 a Debrecennek. Most arról nem beszélek, hogy abszolút a védők voltak létszámfölényben. Gyakorlatilag 2 ember volt elől, tessenek nézni a Debrecenben. Egy baloldali ember, aki elment, és egy Bódi középen. És közben 2, 4, 5, 6 fehérmezes. Abból a 6 fehérmezesből bolondot csinált 2 debreceni. Érthetetlen számomra, mint az újpesti művel védekezésben. Bódi közben visszahúzza a ballábára nagyon szépen, aztán megint az alapvonal felé cselezget. Jön a beadás, Koulibaly gól! 3-0 a Debrecennek. Hát ez elképesztő, amit csinálnak. A legnagyobb elismerés hangján tudok csak szólni természetesen a debreceni gólokról, de hát megint mit csináltak itt az újpesti védők, ez valami hihetetlen. Hát ha majd megnézzük a lassítást, direkt nem is kezdtem el számolni, hogy hány lila-fehérmezes, meg hány piros van, de tessék nézni, hogy Bódi hogy csinál bolondot itt 2 újpestiből, és senki méterekre Koulibalytól, méterekre az újpesti védők. Így hogy gondolják a védekezést? Nem is értem. Jelzem, Koulibaly 14 gólos, utolérte Danilót a góllövő listán. És az újpesti közönségnél most szakadt el a cérna végleg. És megint ott van egy Koulibaly, csinál egy cselt, odarúgja, ahova akarja, úgyhogy ember már megint nincsen rajta. Becsapja Kis Zoltánt, ez rendben van, és a többi hol van? 4-0. Szakály, nem volt les, középen Lipták beragadt. Vasiljevics, ott a kipattanó, és ott van az 5. gól. A szerzője Bódi. Azért mondtam az előbb, hogy nem tudom, hogy mennyi lesz a vége, egyelőre 5-0-nál tartunk. Bódi is a második gólját lövi, csak úgy, mint Koulibaly. Ez már egy 5-ös. És az újpesti közönség egy része elindul hazafelé, pedig még bőven van a meccsből. És megint azt mondom, méterekre senki nem volt Bódin. Ezt hogy gondolják a védők? És még Balajca nagy bravúrral beleüt ebbe a labdába, de hát megfogni, kiütni már nem tudja. Simon talán még egy becsületgólra futja. Simon még 11-es. Büntetőhöz jut tehát az Újpest a 81. percben. Illés szabálytalankodott, amiért meg is kapja a sárgalapját. És összehozott egy 11-est az Újpestnek. És miután a labdát nem találta el, ez nem is kétséges, hogy ez valóban büntető volt. Úgyhogy jöhet a szépítő gól, a becsület gólja az Újpestnek, ha Kabát Péter berúgja a büntetőt. Hát lássuk, Kabát vagy Novakovics? Kabát. 5-1, szépít az Újpest. De hát ennyi. Esélye nem volt Novakovicsnak, tehát ezzel